nevű lován, Sléger Ferenc Benji Kaland nevű lován, Ölvedi Ilona Jakab nevű lován. Maradj nyugton, mert jönnek a pacik. Fiam, jönnek a pacik. Tapsoljál. Te elbújsz, nem látod. Oda nézz, ott jön a poci. Nézd ott a paci. Figyeld. Morváros Polgárőr Egyesület lovas tagozatának lovasai. Kovács Kinga, lova Mosoly. Mészáros Danka Valéria, lova Petina. Berényi Krisztina, lova Szafi. Mind a három lovas és a lovak járőr egyes tisztával rendelkeznek. A hétköznapokban a városban is találkozhatnak velük szolgálatteljesítés közben. Ferenc Tanyát képviselő hármas lovasok, Schiller Jászmin, Lótó Miklás lovával, Csák Dóra, Montenegro Nátán lovakon, Mékele Zalán pedig Angyal nyelvében. Dorinita családi lovasai, Nagy Dorina, Byron nevű Herjed Liticai félvér lovával, Nagy Jászmin Ibolya, Robi Lídia nevű Huszulhánca lovával, Róna Falvi András Bajt, Fele nevű Herjed Huszul lovával. A Ferenc Tanya a Viktória Hűsőjel érkezik Mégele Dóra borkirálynő és utalhölgyei Kegyes Lilla és Takasics Mini Regina. A mintó-helyet foglal Varga Máté, a Móri Borvidék hegyközségének elnöke. Hajtó Debreceni Balázs, a lovak fajtája a Portfői. Csákberének Robi érkeznek. Mondály Emma Róza, saját lován világon. Mondály Anita Anna érzenyeltében. Metszó Bettina Tóra, Hújzó nevű lován. A Lidl Ferenc Barakkódus nagy szeretettel köszönti a felvonulás nézőit. Az énekkar idén ünnepelte megalakulásának 15. évfordulóját. Kórusvezető Baklerné Tóth Szilvia, harmonikán Trükói Roland kíséri az énekkart. Ferenc Tanya fogatát Klunger Zsolt hagyja. Fogadják nagy szeretettel a korábbi évek Móri borkirálynőit. Sarok Horváth Katalin, Pitter Katalin, Rupert Nórel, Wittner Rézet. Szatkér Zsuzsia, Zsókatói Kendalán Warren 2015-ös borkirálynője, Setár Lúcia, Landból 2022-ben megválasztott első borkirálynője. Ludikán Ildikó, a Pannonhalmi Szent Márton borrend regnáló borkirálynője. A borbarát hölgyek és vendégeik ma délelőtt köszöntötték a Lambert kastély útházának teremtés útjánál az idei év és a korábbi évek ezer jó fiúit, akik hirdetik születésükkel az ezer jó fiú nemző hatását. 2023-as ezer jó fiúja Kovács Konor lett. A Borbarát Hölgyek Egyesülete 2000-ben alakult. Jelenleg 19 rendes és 4 tiszteletbeli tagja van. Hivatásuknak tekintik a Móri borvidék, magyar és német nemzetiségi hagyományok népszerűsítését. A körforgalomban álló koronát mindig ők díszítik. Egyesületi életük egy évről bornapról bornapig című fotókiállítások és tiszteletbeli tagjuk Simon M. Veronika festménykiállítása a Lambert kastélyban tekinthető meg. Az Egyesület elnöke Becker Zsuzsanna. A borbarát hölgyek felvonuló vendégei, Enyéngi borkedvelők rendje, Csentei Szőlőtermelők Egyesülete a szlovéniai Lendvából, a felvidéki borászok polgári társulás tagjai Szerbetéről. Móri Brindisi Szentőrész borrend és vendégei következnek. A Magyarországi Borrendek Országos Szövetségének 49 magyarországi és 10 határon túli tagja van. Elnök nagymestere Sokor Kálmán. A Brindisi Szentőrész borrend 2001-ben alakult. Tiszta izgalommal nézett. Apátka bácsi izgalmasabb most, mi? Igen. Elnök nagymester Gábor Csaba. Mai nap 10 főt avattak Kárvin Andrea és dr. Lendvai András személyében.
Keresztheznek, Agárdi Borrend, Akasztói Borbarát Borrend Egyesület, Badacsony Vínum Vulkánum Borlovagrend, Balatoni Borrégió Gizella királyné Ezek női majd meg is kell borrend, jönnek érted, hanem Balatonvidéki borból isznak Borlovagrend, rögtön. Balatonfüred Csobok Egyesület, Budavári Szent György Borrend, Ceglét, Vidéke, Urbári László Borrend, Finorum de Villány Borrend, Garányi Ignác Borlovagrend Egyesület Tas, Dunamenti Szent Orbán Borrend Adony, Európai Borlovagok Magyarország irányel, Vicsei Károly Borlovagrend Solt, István Nádor Borlovagrend Villafüred, Kelet-Balatoni Borrend Balatonkenese, Nincs mit zsebelni. Bangűző Borlovagrend, Kiskunhalas Borrend Egyesület, Újsági Női Borrend Kecskemét, Matthias János Borrend Kecskemét, Manor környéki Strázsa Borrend, Noé-hegyi Szent István Borrend, Székesfehérvár, Ordovini Venetórum Vadász Borrend, Magyarország, Pannon Császári és Királyi Borlovagrend, Sümeg, Pannonhalmi Szent Márton Borrend Egyesület, Pax Corporis Borlovagrend, Csátalja, Promontórium Borlovagrend Egyesület, Budafok, Siklósi Borbarátnők Borrendje, Somlói Borrend Egyesület, Somló és Környéke Borúk Egyesület, Szexárdi Alitka Borrend, Szent Donát Borrend Csókakő, Szent Orbán Borrend Ógyallatváridé, Szent Imre Herceg Borlovagrend Marketháza, nehéz vagy. Szent Vince Borrend Szeged, Benedektavi Szent Benediktus Borlovagrend, Mini Torres Ivoniát Integes bován. Integessék. Gránum Regionis Borlovagrend Esztergom. Nem vesznek fel. Fáj az állad? Az Edelweiss Móri Német Nemzetiségi Táncegyüttes. Oda néz, integetnek nekem, ne vedd le. Meghatározott német nemzetiségi kulturális szervezet a városunknak. Fontos feladatoknak tartják a német nemzetiségi tánchagyományok átörökítését. Sikerüknek és jó hírnevüknek köszönhetően mára már 5 korcsoportban, valamint zenekarokkal közösen ápolják a móri tradíciókat. Az Edelweiss nem csak a táncművelek tagjai számára, hanem egy vidám baráti közösség, De ne piszkáld. ahol nagy-nagy szeretettel várnak mindenkit. Egyesület művészeti vezetői, Ne piszkáldozzon. Polgártóza Csilla, Látom, integessék. az Egyesület vezetője Horváth Mondele Krisztina. Sanyi bácsi, hát egészségedre! Egészségedre, Sanyi! Integessék kicsim. Integes, ne csak táncol. Ne fejelj, babám. Nem. Kezd fáradni. Tapsoljál, babám. Felveszed kicsim. Köszönjük a Szent Erzsébet Római Katolikus Általános Iskola táncosait. 2019. szeptembere óta az iskolában a gyerekek tanóra keretében tanulhatják a magyar nép jellegzetes táncait. Az első 4 évfolyamon játékosan, élmény alapú módszerekkel vezetik fel a diákokat, népjátékok, mondókát, népdalok és népzene irodalmába. A Szent Erzsébet iskolában a néptáncsorában legfőbb a hagyományőrzés annak működésében kísérő pedagógusok, Földi Zoltánné és Lászlóné Káladrián. Huszaványi német nemzetiségi tánccsoport következik.
1973-ban Magyarországon az első nemzetiségi együttesek között Friedman Józsefné Klári néni vezetésével alakult meg. Az elmúlt évtizedek során a csoport helyben, országon belül és külföldön is képviselte Gusztavámot, bemutatta népviseletét és a magyarországi németek tánchagyományait. Repertoárjuk elsősorban a csoport saját koreográfiáiból, illetve nemes német nemzetiségi koreográfusok alkotásaiból tevődik össze. Céljuk a sváb hagyományok megélése, a tánckultúra továbbörökítése, valamint, hogy minél több fiatalnak átadhassák a közösséghez tartozás élményét. A csoport idén ünnepli megalakulásának 50. évfordulóját. Az Egyesület elnöke Varga Ferenc, művészeti vezetője Varga Viktória. Kísér a Pusztavár község német nemzetiségi fúvózenekar Katona Ármi vezetésével. A Móri forgatós néptáncegyüttes. 22 évvel ezelőtt alakult Móri forgatós néptáncegyüttes gyermek, ifi, felnőtt és szenior korosztályú csoportjaival találkozhatnak a születi felvonuláson. Az alsó tagozatos gyerekekből álló pusztonyba csoport és a közelíti a 80 főt. A Móri magyar-angol kétszerűen nyelvű általános iskolák arcul, valamint ötosztályos diákjai képviselik. Az iskolában nagy hangsúlyt fektetnek a környezeti nevelésre. Évek óta ökoiskola, madárbarát iskola, mindegy 20 éve az oktatás része az erdei iskola program. A Timmerman iskola, a város testnevelés tagozatos iskolája, a kiváló munkát bizonyítják a szép eredmények. A sportversenyeken több éve a megyei ranglista első helyezettje, több országos bajnokkal is büszkélkedhet. Az intézmény magyar-angol két tanítási nyelvű iskola. Ezen a tagozaton az emelt óraszámú nyelvi órák mellett néhány tantárgyat is angol nyelven tanulnak a diákok, anyanyelvi részvételével. A német nyelvi oktatás továbbra is az iskola szívügye marad, az ide beiratkozó lapulók ezt a nyelvet is választhatják első idegen nyelvként. A diákokat Sepsiné Takács Erika és Forstner Éva pedagógusok kísérik. Három falu táncműhely és a három falu banda következik. A három falu táncműhely 20 évvel ezelőtt kezdte meg működését. Az évek során 5 megyei településen is csoportot alapított. A Bodajki Együttes 2008-ban alakult. Azóta ennek különböző korosztályos csoportjaiban, óvodástól a nyugdíjas korúakig jelenleg 110 táncisa van a városban, de összesen 160 fő tagja van az együttesnek. A többi település táncosaival együtt. 2015 óta saját névtelentra is van 3 falu banda néven, ami folyamatosan kíséri a csapatokat a fellépésekre, jelenleg kísérőket. 3 falu táncműhely alapítói és művészeti vezetője, Köztársasági Rita és Koszmos Ferenc. 3 falu banda színház Ámon, Éjjel-Jászló Bandiával, Rácsáni Kasszát Zsoltban, Bőső pedig Koszmos Ferenckel. A Móri Radnópolitikus általános iskolát vezetik. Egyik kiemelt specialitása a nemzetiségi német nyelv oktatása. Nagy hangsúlyt fektettek a helyi sváb hagyományok átadására. Hosszú éveken keresztül a képzeli tárcsoportban ismertették meg a gyerekek a jellegzetes móri táncokat, népszokásokat. Az intézmény nagyon büszke a tanulók által elért eredményekre. A diákok évek óta ott vannak a német tanulmányi versenyek élvonalában, eljutva egészen az országos szintig is. Számos tanuló sikeres nyelvvizsgát téve bizonyítja az oktatás magas színvonalát, melyre méltán lehet büszke Mór városa is. Kísérő pedagógusok, Korály Gizella és Suh Anikó.
Móri Kistérségi Nemzetiségi Táncegyüttes következik. A Rozmarin Móri Kistérségi Nemzetiségi Táncegyüttes Egyesület Morváros legrégebbi tánccsoportja 1992-ben alakult. Céljuk a magyarországi német nemzetiségi hagyományok felkutatása és továbbadása. Az együttes létszáma folyamatosan nő, és ma már egy lelkes, ifjú tagokból álló csoportja is van. A német nemzetiségi tánc iránti elkötelezettség meghatározó, a bel- és külföldön is szép sikereket elért együttes. Az együttes alapítója és vezetője Szakszkerné Rupp Angela. Az Egerjó Nyugdíjas Egyesületet köszönhetjük. Az Egyesület fél évszázados múlttal rendelkezik, taglétszáma meghaladja a 100 főt. Tevékenységük sokrétű, hagyományápoló munkájuk példaértékű, német dalkörük aranyminősítésű, tagjaik több táncsoportban táncolnak. Fontosnak tartják az egészséges életmód propagálását, így csatlakoztak a Botrafel Nordic Walking csoporthoz. Ezt a táborodásul is megmutatják. Évek óta csatlakoztak a Fejér megyei Szabadidősport Szövetség programjaihoz. Az ünnepi távozáson Dunaújváros, Gárdalmás, Seregélyes, Gárdony, Székesfehérvár, Etyek, Bicske, Csákvár és természetesen Mor nordikozói színesítik a menetet. A Nyugdíjas Egyesület vezetője Deskó Gábor. Fogadjuk őket nagy tapsal! Integessél, babám! Integessék, nincs. Nem? Nem. Az Avantgárd VSL 2016-ban alakult. Egyesületünk utánpótlás korú vívókat vezet be egy csodálatos sporttermelmeiben általános iskola harmadik osztályától. Ez is a kiválasztás alapja, hiszen ma már 8 településen, 2 városban vannak jelen az iskolavívással, ahol a diákok tanóra keretein belül ismerkedhetnek meg a sporttal, és méretezhetik meg magukat a diákolimján. A bátrabbak pályára léphetnek akár a saját rendezésű GP versenysorozatunkon is. Jelenleg az iskolavívók létszáma közel 300 fő, az Egyesületben 2 szakosztály működik és 60 vívó van. Eredményeink közül kiemelnék a nemzetközi versenyen 3 bronz, 1 ezüst, országos bajnokságon csapatban ezüst, vidékbajnokságon 2 arany, diákolimpián 1 egyéni arany, 2 csapatarany. Köztük a Móri Radnóti gyereklány csapata. A Móri Petőfi Sándor Általános Iskola fő profilja az emelt szintű német nemzetiségi oktatás. Emellett az angol nyelvet is választhatják a diákok. A német nyelvismeret órákon és különböző témaheteken, projektek keretében a gyerekek játékosan, élményszerűen már első osztályról tanulnak a móri németség múltjáról, hagyományairól. Az iskola 400 diákja közül most a legkisebbek vonulnak föl. Kísérő pedagógusok Altmár Angyalka, Krejné Kovács Tina, Kelemenné Farkas Gabriella, Szabó Zsuzsanna, Valc Krisztina, Rádler Arita, Ivanics Péterné. Fogadjuk őket nagy szeretettel! A Dánszár Táncstúdió következik. 2015 óta van jelen Mor településen, akkor Móri Mazsorett és Modern Tánccsoport néven alakultak meg. Indulásuk óta jó kapcsolatot ápol a csoport a Móri ifjúsági kóborzenekarral. Több rendezvényen is mutatkoztak együtt. A Mazsorett csoport nem csak helyi és környékbeli rendezvényeken vesz részt, hanem számos nemzetközi és országos Mazsorett versenyen mérettetik meg tudásukat. Több országos és egy Európa bajnoki címmel rendelkeznek. Az idei évben kijutottak első világbajnokságukra Horvátországba, ahol fantasztikusan szerepeltek a lányok. Vezetőjük Trák Sós Krisztina. A Móri ifjúsági kóborzenekart köszönhetjük. A zenekar 1982-ben alakult, mely
melynek azóta is Acsai Sándor a karnagya. 1991 óta egyesületként működnek, az utánpótlást a Bászti Miklós Alapfokú Művészeti Iskola biztosítja. 5 évente minősítésen vesznek részt. A Magyar Rádió 5 alkalommal készített felvételt a zenekarnak. Emlékezetes koncertjeik közé tartozik az évek alatt 3 musical bemutatása, 3 ABBA és 3 Queen Show. 1996 óta 12 alkalommal rendeztek nemzetközi fuvolzenekari fesztivált a Móri Borhákok ünnepi sorozat keretein belül.